Sziasztok, Csernozali vagyok, és most egy ilyen MTA-s szerver bemutatóval készültem nektek. Igen, hát vannak szépen, nagyon szép kocsik. Igen, nagyon szépen be vannak modolva, mint látjátok, Bugatti, a Bullet, Turismo az érdekel. Hát az elég csúnyára sikeredett, bocsánat, de hát én így ítélem meg. Ez egy Mitsubishi-re, Uranus. Hát az meg egy ilyen Alfa Romeo, vagy nem tudom. Mindegy. Hol van a Supergötö? Hát az nem sikerült bemodolni. Meg úgy látom, hogy az Infernust kivettétek. Én nem. Ez elég csúnyára sikeredett, jó? Maradjunk ennyiben. Úristen. És hát igen, most bemutatnám a fegyvereket. Igazából nagyon szépre sikerültek, igen. Bocs, hogy nem így készültem. Na akkor menjünk is fel HP-ért. Na igen, a szerverrel lehet repülni. Kétszer megnyomjátok a shiftet. Kész. Igen. Induljunk. Akkor mit is mutassak be? Igen, az a helikopter, az nem tudom melyik. Állj már meg. Jó, úgyis jó. Csak egy AK-t veszek elő, ha nem gond. Vékony. Nem tögessé, buzi. A célkereszt az nem... Azt én mondottam be, úgyhogy ne kérdezzétek, hogyan kell. Mert van róla egy videóm. Vagyis fel fogok tenni lehetőleg, nem biztos. Igen. Hát... Nem tudom, mi ez a frizi fagyasztás. Night. De mi? Én admin vagyok? Speed 3. Azt nézzétek! Én vagyok CJ, a gyors futó bajnok. Oda néz, hogy szedem a lábam. Na jó van, nem játszom a hülyét. Akkor térjünk vissza az eredetire. Dehogy is. Na, akkor térjünk vissza. Igen, hát... Aircraft. És hol a hídra, itt van. Jó. Ez egy nagyon okos ötlet volt tőled, ember. De jó van, nem baj. Jó ötlet. Hát nem is azt mondom, hogy túl jó ötlet. Eléggé szar. Nekem nem tetszik ez a hidra. Úgyhogy ezt kell mondjam. Hát eléggé csúnya. Hú, emberek, fáj a hasam. Pedig már ettem is minden. Hát
Party 400. Hát ez is úgy látom besikeredett modolni, hát jó nagy